Nagyon baj, akkor a slagot ki kell lökni. Látod? Benike! Úgy lesz föl, hogy Kacskantyúi fábrik, Kacskantyúi fábrik. Kifordta volna magát, ez az egy-két probléma. Na jó lesz, bilincskén. Lehet ezért állt le a vízbe is. Beálltott a szer, de neked is kár volt leállítani, még nem szárad ki. Hát de nem állít, de egyfolytában járt. Elindultam, azt leállt, azt hello. Ja? Kevés volt a benzin? Egy kicsivel vékonyabb csövetek nincs. Mekkora mák már, hogy nem a víz közepén. Ugye? Ez? Jaj. Hogy az van. Már kiúztuk volna. Hát az nem jó, az a Milyen hosszú? az eléri. Eléri. Csak vágjuk le a végét, két végét vágjuk le. Ott a kés valahol. Vágd le két végét. Visszaadjátok? Még azt az arab csövet is adjuk hozzá. A bilincset azt add vissza. Hol is van a bilincs? A bilincset én nem nyújtam le. Akkor már lesz. Ja, lapos csavarhúzó van? Van a sárga. De tényleg bilincse meg lesz, ez nem lesz? Itt van még egy darab csövetek. Benike! Ők elrontott. Nem én voltam. Belekacsintottam? Hogy csitette napszem? Nem, jó lesz. Profil teljes. Hetes kulcs. Itt van. Nincs. Hol a bilincs? Adok én, ha véletlen, de nem raktam el szerintem. A tódó meg belsőt itt az aksi mögé, de faszom. Antenna ezen van? Van, ott van. Dugíts ki. Kompresszorra. Ja, értem. Teli van bogárra. Klasszika nem tök, lesz megújazta. Ezt lekövédhetni. Azt tudtam, azok csináltál, de csúnyáljunk neki. Talált olyan kis bilincs. Van valami ilyen. Valami normális csavarhúzót kéne, nem olyan, aminek le van törve a vége. Várjál! Sima? Sima kéne, hogy milyen kéne? Sima. Erre kis bilincs. Ja, itt van a bilincse. Hát az nagy. Az orosz ládában. Jó, hát az összehúzza az. Összehúzza? Össze. Várjál, nem tudom. Mi engedélykirály megyünk. De annak van engedély, hogy poroljon a zoom, a izén. Akkor is megkérdezte, hogy nem volt engedély. És mondom. Mi írjunk egyet, miért írjunk? Van itt még bilincs. Itt is van. Ez kisebb? Várjál, már összehúzza. Kajla, kibítem menni az előbb a Durunkba jussz? Durunkba jussz, nem. Azt mondja, arra valahol megpróbál látni, nem, akkor inkább visszafele menj. De hogy került ide be? Majd a végig. Nem, arról egyenesen. De ott fűzd át, hogy minél közelebb legyen. Odaér? Oda. Még marad is, hogyha újból kiugrottam. Ne, ezt a csövet ne kerüljük ki. De hát a... Hosszú. Ja, hosszú. Hosszú, azt ne kapja a ventilátor. Hát úgyse kapcsolva. Van szalag is van. Sose be fog bekapcsolni. Jaj. Benike, bazd meg. Ezt nem mondtad, ki kell cserélni a csövet. Jár vagy nem jár? Az most nem, de majd... Nem baj, hagyj. Zárad. Még az üzemanyag is költ még szerintem. Nem megyünk annyira, elmegyünk. Kétszer. Sié volt. Megyünk. Az az enyém meg a sárga végé, a elütött végé. A Szentimre. Ilyen vasas. Mindig nyomtátok ti is a dubazra. Hogyne. De majd a pótkereket tegyük vissza, jó? Hogy több napig. 12 percet csináljátok, már nem azért. Éred? Te is segít a csavar. Ez már nem